lényeg. A let's az azt jelenti, hogy én is, meg te is, tehát ez a let us, és nem let is, ahogy én régen tudtam, vagy gondoltam, tehát ez a let us-nak az összevonása. Ez azt jelenti, hogy többes szám első személyű felszólító mód, tehát te is, meg én is, tehát let's get out, az a kijutni, ugye, mert a getnek van egy olyan jelentéstartalom, hogy eljutni valahova, tehát kijutni off here, innen. Na most hogy jön ide a bankrablás? Hát úgy jön ide a bankrablás, hogy amikor végeztünk a munkával, és mondjuk ketten vagyunk, éppen együtt végezzük ezt a tevékenységet, akkor én mondom a társamnak, hogy lépjünk le innen. És ezt angolul úgy mondják, hogy let's get out of here. De eddig még semmi érdekeset nem mondtam. Az érdekesség az, amikor ez mondjuk egy hollywoodi filmben halljuk élőben, ugye a film folyásánál, azt így mondják, hogy let's get out of here, let's get out of here. És hogyha én azt mondom, hogy let's get out of here, akkor ez annyira gyors, hogy nem tudom a szavakat nyomon követni ebbe a let's get out of here-be, és egyik haverom ilyen slow motionben, ilyen lassún mondta nekem, és ez így hangzik, hogy let's get out, let's get out, let's get out of here, tehát ez a let's get out of here, tehát hogy ilyet hallotok filmekbe, akkor ezt már tudni fogjátok, egyébként dalokba is, például a Vanilla Ice előadó Ice Ice Baby című dalában is elhangzik ez a mondat, so let's get out of here. Úgyhogy ha ezt meg akarjátok élőben hallgatni, nem kell más csinálnotok, mint hogy Vanilla Ice-nak meghallgatjátok az Ice Ice Baby című dalát. Let's get out of here. Ha szeretnél sok ilyen angol magyarázatot hallani, irány a gerirangol.hu.